amikor a bátyádat megölték. Szimatyi ilyen derék fiú. Nem is hiszed, mennyire bántja, hogy Yunlungnak azért kellett meghalnia, mert megmentette őt. Ebből egy szó sem igaz, és nem tudom, hogy miért véded. Miért jött ide? Azért, hogy lerolja tiszteletét apám nyughelyénél. De megható. Ismerte az apádat? Tudod, hogy én mindig őszinte voltam hozzád. Mielőtt elmennék, figyelmeztetni akarlak valamire. Óvakodj Huacájtól. Ne bízz benne, ravaszróka. Megbolondultál? Ki a ravaszróka? Lej Huacáj vagy Szimatyien? Szimatyien? Hiszen ő már rég elment. Fogjátok el! Igenis! Te becsaptál engem! Hazudtál! Mindenütt kerestük, uram. Nem találtuk. Nyoma veszett. Hol lehet? Nem nyelhette el a föld. Keressétek. Igenis. Lányom, légy nagyon óvatos, és ha visszafelé jössz, ne felejts el betérni hozzám. Köszönöm a segítségedet. Állj fel. No, állj fel, lányom.